Jó. Ez is kell. Ja, ezek kellene. És úgy azt veszi a hangot. Hm? Mi? Ez veszi a hangot. De nem tudom, azt be kell állítani. Akkor szerintem nem mindegy. Csavassuk. Kolas lesz. Hú, sok mindent fogsz. A régi kártyákat gyűjtöd? Aha. Akkor majd fogsz kapni, jó? Jó. Ha ide azokat, amik kellenek. Aguero és Dapliki. Nem is tudtam. Mondtam. Hát akkor nem figyeltem. Hát ez rengeteg kártya, de rengeteg mindent fogok neked adni. Itt van az app, az állap. Ezt föl kell vegyem sem a kontába. Nézelődik? Ugásom, az rengeteg, ez egy rengeteg kártya. Ezért rengeteg mindent választhatsz az albumomból. De mondod azt, hogy valamelyiket nem adod. Szóval csak válogass ki, amit adsz egyáltalán. Igen, de gondolom, hogy nem Biztos, adod. hogy nem. Ezeket adod, hogyha Többi az simán fizetem? lehet. Lewandowskit nagyon szereted, vagy utálod? Szóval Lewandowski Igazából az kell. ez nem kell annyira. Neked nem kell? De nem úgy értem, hogy cserélni akarsz a levát. Cserélek. 2016-os izék azok kellenek? Hogy hívjákok? Limitedek? Szóval például ilyen Ibra. Ez bejön? A válasz bátran tényleg, szóval. Bejön. Várja. Ja, nem tudom, hát válogass ki, hogy ezekért, válasz ki, hogy hány darab kártya, szóval számolnak, hogy hány darab kártya, és azok alapján válogass. Ja. Addig csinál. Jó. Már veszik. Milyen ligát építesz? Tök mindegy. Angol? Szerintem legyen angol. Nézd például, az biztos, hogy ez hányos ez a Lewandowski? Sána? Hol van írva? BL 92, 96. Sokkal jobb a leva, de én erre a BL simán cserélem. Neked? Jó, abban én is benne vagyok. Teljesen. Csak légy vigyázz rá az a kérésed, mert azt nagyon szerettem azt a kártyát, hogy nem tudom miért, de nekem érzelmek kötődnek. Nem tudom miért. A kártyát én nem bírom. És be vajon az izében, Tots Leva. De ezekkel nem tudok mit kezdeni Müllerrel meg Levával. Tudod venni a hangot, az hogy régyelnék a végén, hogy felvetted sok hülyeséget, amit itt beszéltem neked. Sánchez, igaz? Cébit, ott a left back, az Coleman, az right back, az jó. Hát jó van, itt a Degea is, és akkor így egy, hát 95-ös. Ahogy hívják az? A chemistry. Az igen. Jobbat nem tudtam Ki tudtad hozni? Aha. Ha megoldom, hát igaz, ha megold. 85-nél vagyok, 88 rúgfél. Hát 95, hát 91. Válasz ki bátran tényleg. Csak azért kérdezd meg előtte, hogy belemegyek. De szerintem biztos, hogy belemegyek, mert én most meg akarom telíteni azt az albumot, és kész. Ramos esetleg? Azon meg gond. Jó, csak mondom, hogy van. Kell Ramos. Jó, köszönöm.
Agü. Adom az Aguero-t. Rodriguezért? Hát... Postjan is viszi. Ja, aha. Az a baj, ugye nem egy szériában van, szóval nehéz dönteni. Csak azért döntsd. gondolkodok eddig. Aguero-ra cseréled az Aguero-t? És lehet, hogy hónap Ádival cserélem. Úgyhogy ezért. Olyan kéne az Aguero. Az Agü. Akkor figyelj, azt az Aguero-t, akkor jó van, hát. Vagy fiú, olyan rak, aminek az albumban van beszármazása, szóval akkor mit tudom én, erre a kettőre jó lesz, arra a kettőre. Az jó? Vagy az neked nem jó? Ha nem jó, nem baj, akkor jó lesz a Rodriguezre is. Szóval vagy arra a kettőre, vagy a Rodriguezre, az nem is tetszik. Ezt is lehet, hogy hónap Ádival cserélem. Az izé Pogbára? Mi? Pogbára? Hát nem tudom. Ordus is van. A másik, az a francia logó. Adom. Csak légy valami erőset, hogy elértem. Az például erre. Mert... Lemárt nem adsz érte? Nem látom. Nem. Inkább lehet, csak holnap segít még a Pogbában. Hazárdot. Hát az is nagyon erős. Annak túl erős. A Godint, bár az 94-es az erős. Godin 90, az mehet. Hát, jó. De akkor kettőt is választhatsz logók közül. Ha akarsz. Akkor az a spanyol. Jó. Ne. Vagy várjál, ez milyen basszus? Francia, 2016-os. Nem is az. Nagyon jó. Wow! Mondom, ez nagyon jók ezek a logók. És várjál. Ez a 4, az egy spanyolra. Persze. Special pack amúgy. Rá. Nyitod? Ja, nyissam. Akkor ez a 4 is a Hát, tiéd. én nyitok 281 plusz PDS packet. Ez baromi jó. Ez a kettő, az nagyon tetszik. Meg van svéd, portugál, német, ezt kellene fogom még vágnak volna, az nem félem. Német van. Basszus, special. Bocs. Nem baj. Jó TV kártya. Mbappé. De nézd meg, hogy miért meg tudsz vele csinálni egy SBC-t. Várjál. Nyissuk egy csomókat. Jól. Kiléptünk is már úgy. Mindegy, várjál. Egybe kell behállni, jó van. Akkor várjál, itt megállítjuk. Így. Ja, recording.